Szép jó napot, sziasztok! Megkezdjük kínai utazásunkat, amelynek első állomása Hongkong. Hongkong története teljesen eltér Kína többi részétől. A 19. században a britek vették át itt az irányítást, és több mint 150 évig itt is maradtak. Ez idő alatt Hongkong egy nyitott nemzetközi kereskedelmi központ lett, más rendszer, más szabályok és más életstílus. 1997-ben viszont visszakerült Kínához, de nem teljesen. Létrejött az úgynevezett egy ország, két rendszer modell. Ez azt jelentette, hogy Hongkong megtartotta a saját gazdasági és jogi rendszerét, egyébként saját zászlója van, saját pénzneme, és ez a különbség ma is érezhető. Sétálva a városban tényleg érzed, hogy ez nem teljesen ugyanaz, mint a szárazföldi Kína. Van benne valami nyugatias, és valami nagyon ázsiai is egyszerre. Egyébként több mint 200 sziget alkotja Hongkongot, de a turisták számára talán a három legfontosabb az Lantau, Hongkong, illetve most vagyunk Kowloon. Be fogjuk járni mind a három szigetet, megnézzük a nevezetességeket, és meg fogom mutatni nektek is. Egyébként most csak 4-en jöttünk el ide Kínába, a nagylányunk Maja otthon maradt. Sziasztok! Becsekkoltunk a hotelba, és már le is jöttünk ide az egyik fő nevezetességéhez Hongkongnak, ez pedig a Victoria Harbour, az a kikötő rész. Megyünk itt a sétányon, és körbenézünk. És még annyit, hogy ezt az egy ország, két rendszer modell szerződést, ugye 1997-ben kötötte Kína Hongkonggal, és 50 évre szól, szóval van még 20 évük. És ide nézzetek, kinek a szobra van itt a sétányon. A mester, maga Bruce Lee, aki ugye hongkongi volt. És az ember azt gondolná, hogy valamelyik amerikai nagyvárosban van a világon a legtöbb felhőkarcoló. Nos, Hongkong a number one, itt van a legtöbb felhőkarcoló, és egyébként ennek az is az oka, hogy aránylag kicsi a terület, úgyhogy felfelé kell építkezni. És az első benyomások a városról olyan, mint egy akciófilmbe csöppentünk volna. Lehet, hogy nem ez a jó szó rá, olyan sűrű. Nyilván rengeteg ember van, és az épületek is így össze vannak torlódva, és egyébként fölfele is
nézegetsz közben, mert szinte minden szinten van valami étterem vagy bolt, úgyhogy fölfele is tanácsos nézegetni az utcán. És ha ázsiai nagyváros, akkor éjszakai piac. Ezt sosem hagyjuk ki. Természetesen Hongkongban is rengeteg éjszakai piac van. A leghíresebb talán a Temple Night Market. Itt fogunk most körbenézni, és kajálunk valami finomat. Nézd, anya, a kedvenced, pacalos. Az mi az, tintahal? Van valami szív. És ezt nézzétek, azt hittem először az tintahal, de szerintem itt a többi cuccból ítélve ez belsőségek. Úgyhogy inkább talán szív. Ah. Itt a városban már több helyen is láttuk ezt a állványozási módszert. Még megmaradtak ezek a középkori bambuszálványok. Ezt nézzétek. Összekötve. Érdekes, hogy egy ilyen modern metropolis, de ez a része az épületeket még mindig így állványozzák. Ezt nézzétek, mert jó pofa kajás hátizsákok, olyan, mintha ilyen elviteles zacskók lennének. A Miniknek gyorsan be is újítottunk egy 7-Eleven-est, meg egy Burger King-est. 200 hongkongi dollár volt, nagyjából 10 000 forint a két hátizsák. Thank you very much, thank you. Bye. Na, melyikből legyen? And 6 piece, 100. Aki szereti ezt a piacozást, az semmiképpen ne hagyja ki Hongkongban ezt a Temple Street-i kiruccanást. Elképesztő választék van mind ételekből, mind pedig egyéb áruból. Vannak itt helyi művészek, persze csecsebecsárusok. Ruházat, elektronikai cikkek. És már nagyjából fél órája jövünk itt az utca elejétől, és még mindig nem látni az utca végét. Úgyhogy itt aztán tényleg el lehet költeni a világ pénzét. Azt mondják, hogy ahol sok ember van, az biztos jó étterem, úgyhogy beültünk itt a Temple Street-en egy étterembe, ami nagyon tele van, úgyhogy valamit kóstolunk. Ilyen sört még nem ittam, Blue Girl, és közben kioszták az étkészletet ilyen forró vízbe. De meleg! Remélem nem így mosogatnak, hogy csak belevágják a forró vízbe a pálcikát meg a poharakat. Mi? Egyébként itt van mellettük a szennyes edénytároló.
De ha ezt Magyarországon meglátná az ANTS, fehér mosogató, fekete mosogató, aha. Az előbb a bácsi még a cigarettacsikét is beledobta. De tekintsünk el a higiéniai körülményektől, és fogyasszuk el első hongkongi vacsoránkat. Kértem egy vontólevest, illetve egy hongkongi libát. Nézzük, milyen a hongkongi liba. Segítsek? Vigyázz! Mint a magyar. De benn van a csont. Az a baj, hogy szétcsapták bárdal, és tele van ilyen csontszilánkkokkal. Konkrétan nekem ehetetlen. Amúgy ízre nem rossz. Jó srácok, ha libát vagy kacsát rendeltek Hongkongba, akkor készüljetek fel, hogy tele van csontszilákkal. Ehetetlen. Most már mindegy. Ezt most toffoljuk, aztán folytatjuk a levessel. A leves viszont nem rossz. Jó sok tészta van benne. Hát nem tudom, mi ez a nagy zöldség, illetve ezek a vontongombócok. Félrejöttem, elszívok egy cigit. Levetettem a sokkot, ez a robbantott liba, ez katasztrófa volt, a vontóleves az igazából nem volt rossz, mondjuk a sör az jó volt, de hát ezt nem lehet elrontani. De ma már nem kísérletezünk tovább, szerintem eszünk egy jó McDonald's-os kaját. No, és ez a vacsora 18 000 forintba került, abszolút európai árak vannak. Azért, ha elmész Malajziába, Tájföldön vagy főleg Vietnámban kajálni, ennek a töredékéből megkajász. Szóval elsőre Hongkong nem olcsó. Itt pedig a jó öreg durian. Oh. Még szó. Nem esett még szó a közlekedésről. A reptérről a reptéri busszal jöttünk be, egyébként van egy tök jó vonat is a központban, és a tömegközlekedés is szuper itt Hongkongban. Mi a metrót, illetve a buszt használtuk, és egy tip, ha idejöttök Hongkongba, mindenképpen váltsátok ki az Octopus kártot, amely egy integrált tömegközlekedési kártya, meg tudjátok venni a reptéren, vagy akár kisebb boltokban is, és föltölteni is ezekben a kis boltokban tudjátok, ami nem lesz nehéz, hiszen minden utcában van 2-3 7-Eleven. Arra viszont készüljetek fel, hogy a metró megállók olyanok, mint a mékas, rengeteg ember. Úgyhogy ha gyerkőcökkel vagytok, fogjátok a kezüket. No, a mai napra azt terveztük, hogy átmegyünk Hongkong szigetére, a Central városrészbe, és megnézzük Hongkong legmagasabb pontjáról a kilátást, de sajnos az időjárás közbeszólt, zuhog az eső, és úgy néz ki, hogy egész nap ilyen idő is marad. Viszont nem szerettünk volna szállodában maradni, úgyhogy eljöttünk a Mong Kok városrészbe. Azért, hogyha délutánra javulna az idő, akkor mindenképpen átmegyünk Hongkong szigetre, de hát nem úgy néz ki, hogy itt jobb idő lenne. Na mindegy, akkor majd holnap. A többiek bementek egy K-pop shopba, körbenéznek, én pedig iszok egy ilyen pomelo mangó joghurtséket, megkóstolom. Nagyon finom, és igazán felüdülés a tegnap esti robbantott liba után. Ja, és lehet, hogy szerencsénk lesz, úgy néz ki, hogy megállt az eső. Végén még a nap is kisüt. És ha szeretitek a sneakereket, sportcipőket, akkor itt Hongkongban külön utca van sneakereknek, ez a Sneaker Street, ahol rengeteg cipőbolt van, és nagyon jó árakon. Néhányat azért megnézünk.
tempó. 1000 hongkongi dollár, az nagyjából ilyen 42-3 ezer forint. Hát olcsóbb, mint otthon. $575 hongkongi dollár, ilyen 25 ezer forint. Air Force van, 1000 hongkongi dollár, 45 ezer forint. Nézzétek ezt a Super Jordan-t, 700 hongkongi dollár, 32-33 ezer forint. Nem rossz áll egy Jordanért. $700 hongkongi dollár. $1500. De jól néz ki, ezt nézzétek. Ez nagyon menő. $1600 hongkongi dollár. 60 ezer forint. Ma kimaradt a reggelink, megéheztünk, úgyhogy beültünk egy nagyon trendi brunchozóba, egy kávézószerűségbe, és Tappancs már neki is állt itt a késői reggeliének, meg anya is a kis rákocskáiknak, mi pedig még várjuk a kajánkat, de megmutatom, jól néztek ki az étlapom. Na és ezt nézzétek, milyen jól lesz ki itt ez a kis ebédünk. Hú, de jó, de tészta is jön, nézzetek. És kaviár is van rajta, wow! Pusi is tésztázik. Anya kis rákokat kér, Tappancs pedig egy ilyen komplett reggelit. Hát ez nagyon finom. A tegnapi csirke után, tegnapi liba után. Ez teli találat ez a tészta. Hát ez nagyon finom ebéd volt, és arányaiban nem fizettem többet, mint tegnap ezen a piacos részen. Azért a libáért. Nagyjából ilyen 100 hongkongi dollár egy főétel, és hát azért rengeteg mindent kértünk, úgyhogy mindenkinek ízlik. Ugye? Finom? Tappancs? Jól van. Nappal sajnos nem sikerült átmennünk Hongkong szigetére, viszont most megpróbáljuk, úgyhogy megkeressük a Star Ferryt, ezt a kompjáratot, és vigyázzatok, ne dőljetek be a sok-sok árusnak, akik nyomulnak rátok, különböző hajóutakat tukmálva. Ez nem az, ez a menetrend szerinti kompjárat, amely nyilván sokkal olcsóbb, mint ezek a privát hajók, úgyhogy most mi is megkeressük. Szerintem innen indul ez a hajóállomás. Itt végig hajók állnak, de ezek mind ilyen kiránduló hajók. Úgyhogy
ezen a hosszú sétányon gyertek végig, aztán megnézzük, hogy tényleg innen indul-e. És úgy néz ki, hogy megtaláltuk. És nézzétek, van külön oktopuszos sor, úgyhogy szépen elővesszük a kártyánkat. És tűzcsúcsú. És ha ebbe a városba juttok, akkor jó helyen vagytok. Ez a picit lepukkadt épület lesz az indulási pont. Úgyhogy most várjuk a következő hajót, és átmegyünk oda a felhőkarcolókhoz. No, és beterelik a marhákat. Fogd a kezem, pusi! Az a magas épület valami brutális, hogy belenyúlik a felhők közé. No, és akkor ez már Hongkong szigete, a Central rész, amely egyébként Hongkong pénzügyi negyede. Bankok, multicégek központjai vannak ezen a részen, és egyébként modern felhőkarcolók és történelmi épületek keveréke jellemzi ezt a részt. Igaz, hogy már este 9 óra van, de megnézzük, talán még sok minden nyitva van itt Hongkongban. Azt még nem tudom, hogy jutunk vissza, de majd kitaláljuk. Ó, de jó néz ki ez a klasszikus hongkongi vitorláshajó. Ez pedig már itt a Central Mid-Level Escalator. Ez egy mozgó lépcső és mozgójárda rendszer, amely egy nagyon különleges műszaki megoldás. Ez a rendszer Hongkong meredek domborzatának közlekedési kihívásaira adott válaszként épült. 1993-ban adták át. A hálózat 20 mozgólépcsőből és 3 mozgójárdából áll, amelyeket fedett gyalogos hidak és lépcsők kötnek össze. Több mint egy tucat be- és kijárat van, tehát bárhol ki lehet lépni ebből a rendszerből, és egyébként időszakonként mindig csak egy irányba működik, ami azt jelenti, hogy reggel 6-tól 10-ig csak lefele közlekedik, 10-20-tól 24 óráig pedig csak fölfele. Ez a világ leghosszabb ilyen rendszere, több mint 800 méter hosszú, és 135 méter szintkülönbséget hidal át. És hogy miért így van kitalálva ez a működési rendszer, reggel 6-tól 10-ig azért jön lefelé, mert akkor jönnek le a melósok a mid-level lakónegyedből a centrál üzleti negyedbe, munka végeztével pedig vissza tudnak menni, nem kell nekik sokat lépcsőzni. Nézzétek, itt van egy kijárat. Itt jól látszik, hogy milyen meredek az út föl oda a lakónegyedbe. Szóval ez a mozgó lépcső, illetve mozgójárda rendszer azt a felső negyedet köti össze, a lenti pénzügyi negyeddel. És itt nagyjából az első kijáratnál kijöttek ezen a mozgó lépcsőrendszeren, akkor be tudtak jönni ide a Tai Kwunba, ez a régi rendőrség és börtönépület komplexumba. Ez volt a Victoria Prison, Hongkong egyik legrégebbi börtöne, illetve a központi rendőrállomás. Manapság pedig kulturális és művészeti központ, illetve
különböző éttermek és bárok működnek itt, valamint ez a rendezvénytér koncerteknek ad helyszínt. Nappal egyébként be lehetne menni megnézni, még megvannak a régi börtöncellák is, ez most itt sajnos kimarad, és már csak ez a kinti rész van, illetve a bárok. Egyébként nagyon hangulatos, fönt is nézzétek, kis teraszos, jól néz ki. Mondjuk a háttér se kutya. A modern épületek között beleékelődött ez a régi építészet, brit gyarmati időkből. És természetesen most nem megyünk föl végig ezen a 800 méteres mozgó lépcsőn a hegyre, mert vissza is kell jönni, és már késő van. Mondjuk megváratnánk a reggel 6-ot, aztán megoldódna a probléma, de szerintem most visszamegyünk a szállásra. És amíg nem volt meg ez a mozgó lépcsőrendszer, addig ezeken a lépcsőkön kutyagoltak lefele az emberek minden reggel, illetve lefele még talán hagyján, de haza is kellett menni. Úgyhogy mindenképpen egy hasznos megoldást adott Hongkong városa itt a dolgozó népnek. És itt még jobban látszik, ide nézzetek a bambuszálványrendszer. Nem piskóta. Kíváncsi vagyok, hogy azt a magyar munkavédelem engedné el. De úgy néz ki, hogy itt mindennapos. És most nézem ezeket a vízszintes úgynevezett pallórészeket. Hát elég hiányos, 10-20 centis rések vannak. Én nem tudom, hogyan mászkálnak ezen. Biztosan nagyon vigyázni kell. Aztán belelépsz egy ligba, aztán bucskázol le. Ez a videó szerintem most ennyi volt. Megkeressük a metróállomást, és visszametrózunk Kowloon szigetére. Talán ez a gyorsabb mód, hogy visszajussunk, most nem hajózunk, de természetesen folytatjuk Hongkong felfedezését. Még rengeteg izgalmas program és látnivaló vár ránk, úgyhogy maradjatok velünk a továbbiakban is, mert jönnek majd a következő videók. Ha pedig tetszett ez a rész, ez a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és kapcsoljátok be az értesítéseket, hogy ne maradjatok le a következőkről. Szóval akkor ciao. Folytköv!